Hát ez valami borzasztó volt ez a jelenet. Hogy elvágta az artériáját. Hát ez egy egészségpolitikai örökzöld. Újra kell nézni azt a filmet. Én is nyitottam rá csókolózó kollégákra. Az, hogy a kórházakban van-e ilyen jelenség, van. Spányik András vagyok, dolgoztam mentőápolóként, aztán mentőtisztként, illetve házi orvosi ügyeletben is. Jelenleg pszichoterapeutaként és pszichiáterként dolgozom. Magyar Anna vagyok, egy vén házi orvos, 10 évet klinikusként dolgoztam. Dr. Hernold László vagyok, aneszteziológus és intenzív terápiás szakorvos. Jelenleg a magánegészségügyben dolgozom. Móra Benedek vagyok, végzettségemnek tekintve mentőszakápoló. Lányi Ivett vagyok. 18. éve dolgozom az otthoni szakápolásban, a kórházi szakápolásban, illetve a mentőápolás és rendezvénybiztosítás területén. Soha egy pillanatig nem volt kérdéses, hogy ezt csináljam. Ez az érzés, hogy az ember valakin segít, ez nagyon megfogott. Kora gyerekkorom óta orvos akartam lenni, miután megnéztem a Mest című filmet. Tetszett az a megbecsülés, ami ott körülvette a szakmát, illetve hogy ott egy nagyfajta tudást látott az ember. Nagyon szerteágazó, hogy hogyan jelenik meg az egészségügy a filmekben. Vannak kifejezetten szakmai sorozatok, úgymond például a Vészhelyzetet én nagyon szeretem. Sok mindent reálisan mutatnak be az egészségügyből. Persze vannak ilyen krimibe elfajuló változatok is. Az egyetemen volt egy kurzus, ahol időnként behoztak olyan kockákat, ahol egyértelmű hibákat követnek el az orvosok, vagy hát nem az orvosok, hanem a rendező, és akkor ezeket kellett azonosítani, ezeket a problémákat, tehát ezek ugye szép számmal vannak. Mit tudunk a betegről? Weiss van modell. Elmondása szerint kint dolgozott a hidegben, ezért megfázásra gyanakodtam. Vitaminok szedését javasoltam neki. Na akkor jól figyelj. Ez itt anafilaxiás sok. A legsúlyosabb allergiás reakció. Van valami tippet, hogy mi válthatta ki? Anafilaxiás sokkoknál ott ugye leesik a vérnyomás, nagyon csúlyán, meg kilép a szövetközti térbe a folyadék az erekből, leesik a vérnyomás, és gégeödéma is létre tud jönni, nagyon sokszor hasmenése van a betegnek, vesztik a folyadékot. Miből állapította meg, hogy anafilaxiás sok? Az anafilaxiás soknál elszíneződik a bőr, a másik meg az, hogy ugye fulladozik. Ez a hölgy itt a földön meg se mozdult. Kedvesen feküdt, várta az anafilaxiás sokjának a végét. Itt az adrenalinra is hoztam, szteroidot is. Ettől jobban lesz. Gyerünk! Most már megmarad. Szép munka volt. De az adrenalin az egy jó dolog volt benne, hogy azt tényleg kell adni. Ez valójában valamivel lassabban történik. Tehát, hogy nem 30 másodperc alatt zajlik egy ilyen betegellátás. Meg kellett volna csinálni az EKG-t róla, egy vérnyomásmérés ezért nem ártana, mert ugye nem ellenőrizte vissza azt, hogy az ő terápiája az most hatékony-e. Beadta a gyógyszert, és utána már rögtön arra volt esze, hogy a verát csesztesse egy kicsit. 4 óra múlva legyél az irodában. Beteg mellett ennek nincs helye. Az a jó, hogyha egy orvos és egy nővér csak nem egyenrangú munkatársként dolgozik, és megbíznak egymásban, megbecsülik egymást. Bocsánat, de nekem még dolgoznom kellene. Különben természetesen nem zavarnálak benneteket csókolózás közben. Az, hogy a kórházakban van-e ilyen jelenség, van. Igen, ilyenek szoktak történni. Én is nyitottam rá csókolózó kollégákra. Óhatatlan, hogy szerelmi kapcsolatok jöjjenek, menjenek egy kórházi osztályon belül. Össze vannak zárva 12-24 óra emberek éjszakai műszakban, és sok mindent átélnek. Vannak különösen ennek kitett szakmák, ahol erre vannak ilyen szociálpszichológiai, meg pszichológiai megfejtések, hogy az ilyen nagy stresszel járó orvosi szakmákban miért sok ilyen szexuális jellegű feszültség van jelen a dolgozók között is akár. A részeg barna.
Te jó Isten, ennek mi baja? Darázs, hívja a mentőket. Allergiás roham. Hát ez valami borzasztó volt ez a jelenet. Hogy elvágta az artériáját, az nagyon nagy. Jó, hát ez egy ilyen erősen stilizált jelenet. A légút elzáródásának a szövődményeit láttuk. Ez elég durván néz ki alapvetően ez a beavatkozás, de viszonylag egyszerű, anatómiailag egyszerűen lekövethető. Viszont hát itt ugye meglökték, és a karotiszát, tehát a nyaki ütőerét elvágta. Kicsit azért túl van játszva a jelenet, mert hogyha artériát vágott volna el, akkor arra egy ráhelyezett rongy nem lett volna elég. A vérzés spriccelő jellegéből egy ilyen artériás vérzésre lehetett gondolni, de a színéből és az egész színéből meg egy vénás vérzés, ami meg nem vérzik ennyire. Közben meg elájult ugye az idős hölgy, úgyhogy itt rögtön 2 pácienssel szembesültek. Katika, a nők tartsanak össze, magáé a sokkos hölgy. Én azért szeretem ezt, mert amikor kiszáll a makkos cipőben, vagy a cowboy csizmában a gépkocsi vezető, meg stb., akkor nekem beugranak azért volt, vagy ilyen kollégák, akik valamilyen fura, elegáns cipőben vonulnak, és egy ilyen kicsit ilyen két kor között rakadt dinoszauruszok. Egyébként nagyon szerettem az éjszakában dolgozni, akár a mentőben, akár a sürgősségi osztályon, mert annak van egy ilyen nagyon különleges világ, amikor leszáll az est, és akkor valami egészen más világ bontakozik ki, és az azt kicsit így visszaadja. Kicsit ki van karikírozva a mentősöknek az a fellépése, ahogy majdnem olyan, mint amikor leszáll a Charles Bronson a vonatról, tehát hogy kilépnek, meg olyan lassú mozgással. De azért ez nem így van. A mentősök mindig szaladnak, sietnek, és tényleg nagyon áldozatosan próbálnak azonnal a beteg segítségére lenni. Ez egy elnagyolt, meseszerű, túlzásokba eső film, nagyon jó pofa és nagyon szórakoztató, de a valósághoz semmi köze nincsen. Keleti pályaudvar aluljáróba. Ütöttél már meg őt? 5-kor jött a bejelentés, 8 óra 16-ra adom. Jó munkát. Akkor majd most? Hozzá. Csont azért ne törjön. Ja, nyert Újra kell nézni azt a filmet, ez szerintem egy nagyon jó jelenet. Ez a lazasága, hogy hozzáállnak ez az egészhez, tehát ez halálos. És ugye eleve steril gumikesztyűvel rohangált, ezt a steril gumikesztyűt akkor húzzuk fel, amikor beteget látunk el, nem már abba dohányzik. Nagyon sok minden nem helyes, mert van, aki megnézi a filmet, és ebből ítélkezik, és ebből azt a következtetést vonja le, hogy csupa ilyen maffiózó van a mentőszolgálatnál. Ezt inkább úgy kell elképzelni, hogy mondjuk így meséljük el, hogy így történt, mint egy western filmben, nem így néznek ki a való életben. Mutassa a karját. A mentősöknek az egy borzasztó nehéz szituáció, mert életveszélyben vannak. Jobb esetben azt már ki lehet szűrni egy bejelentéstől, hogy az egy dühöngő, agresszív, őrjöngő, akkor már akár küldik is a rendőrt párhuzamosan a mentőegységgel, de az teljesen valós, hogy főleg bódult állapotban lévő embertársainknál, hogy nem örülnek nekünk, még akkor is, ha elmondjuk nekik, hogy mi segítő szándékkal jöttünk. Sajnos az orvosi munkához ez is hozzátartozik. Az első napon, amikor elmentem dolgozni, mikor mentem a folyosón, akkor mellettem elrohant egy beteg, egy szál ilyen kis kabátkába, mezitláb. És akkor megyek be az osztályra, hogy mi a helyzet. Hát most szaladt ki egy beteg, fuss utána, hoz vissza. Ez volt az első orvosi tevékenységem, hogy utána kellett rohannom, és vissza kellett kvázi fizikai erővel, a hátamon cipelve visszavittem az intenzív osztályra. A kórházi ügyelet az egy egészen különleges hangulatú dolog. Ebben volt részem, hiszen 10 évig dolgoztam egy klinikán, és nagyon sokat ügyeltem. Sötét van, csend van, nincs ott a csapat, tehát egyedül kell a dolgokat megoldani.
néhány monitor előtt ül az őrzőben egy nővér, és akkor ő ott a figyelője a betegeknek. Picit itt a díszlet, meg az eleje főleg az egy ilyen, inkább ilyen science fiction. Ilyen őrző a világon nincsen. A hölgy eszik a hulla mellett, meg eszik, mert rögtön eszik, amikor föláll a monitortól, a lassú mozgás, a közömbössége, ez mind az ellátás embertelenségére utal. Az látszik, hogy iszonyatosan rossz állapotban vannak a magyar egészségügyi dolgozók, tehát hihetetlen magas a kiégés aránya, a depresszió, nagyon magas a szerhasználat aránya, az egészségtelen életmód. Nyilván egy kiégett szakemberrel nehezebb kicsit kapcsolódni, lassabban is fogja ellátni a beteget, rosszabb minőségben is fogja ellátni, és a beteg kevésbé fog tudni együttműködni az orvosával, hogyha nem tud ráhangolódni a betegére, és ő maga is teljesen ki van égve. Ideges lesz, feszült, kapkod, türelmetlen, nincs már kedve csinálni. Tehát ezeket látni lehet, ezeket a kiégési jeleket, amikor az ember azt mondja, hogy most ezt itt ebben a formában abba kell hagyni. Azon vettem észre magamon, hogy amikor éjjel felköltöttek, akkor elkezdtem a betegre haragudni, holott ő aztán semmit nem tehetett róla, bennem volt a hiba. Amikor idáig eljut egy ember, akkor el kell gondolkodni, és én erre rájöttem a saját szakmámban, és mindig csak annyit akartam, vagy szerettem volna dolgozni, hogy ezt a pontot soha ne érjem el. Az a nővér, aki ennyire közömbös lesz a halál és a rosszullét iránt, az nem való az egészségügybe. Nagyon sok halálesetet láttam, és én azt gondolom, egy normális orvost vagy nővért mindig megviseli a beteg halála. Nem lehet megszokni, az ember mindig elsírja magát. De meg kell tanítani, fölépíteni egy gátat, hogyha hazamegyek, akkor ezt felejtsem el, és ne gondoljak rá egész nap, különben beledilizünk. Nem halhatsz meg mindenkivel, szóval a halállal meg lehet barátkozni, és úgy gondolom, hogy a kultúránkból ez kicsit kiveszett a halálval való foglalkozás. De hogy valahogy az én esetemben egy ilyen szituációban sokkal több részvétem van a hozzátartozókkal szemben. Nekünk azzal is szembesülni kell, akiknek most egy borzalmas fájdalmuk van, és én gyakran jobban sajnálom az élőket, mint a holtakat. Németországban pont ezért biztosítják ezeket a speciális terápiás csoportokat, hogy biztosítsák azt, hogy te ezt a helyzetet fel tudtad dolgozni. Hát láttam már szebbet. Nem szépség kérdése. Egész éjszaka ugattam, állandóan felébredtem arra, hogy köhögök. Jó, akkor mondom magyarul. Állandó légcsőgurút. Most tartsak neked előadást, hogy a légúti megbetegedések egyik alapvető oka a városok levegője? Azt nem írhatom föl, hogy szívjál más levegőt, mint ami van. Fölkelhetsz. Tessék a recept. Mindenki fél, amikor orvoshoz megy. Az ember rendszerint azért megy orvoshoz, mert valami baja van, eleve szorong, és akkor rettek, hogy milyen lesz az orvos. És hát nem lehet mindenkivel előadni ezt a kiabálós doktor stílust. Nyilván azt a sztereotípiát erősíti meg, hogy orvoshoz csak az utolsó pillanatban menjél, mert így fognak veled bánni. Ha egy rendelőre ki van írva, hogy kopogni tilos, akkor nekem már összeugrik a gyomrom, mert mi van, ha éppen rosszul vagyok, és be kell kopognom. És például el tudok képzelni olyan beteget, aki ettől a stílustól kifekszik. Ágika! De süket. Ágika! Feleslegesen üvölt, főorvos úr, megvártam, amíg kifolyik a kávé. Én ha szólok magának, akkor pattanjon ide, és hagyja fenébe a kávéját. Parancsoljon, maga csak egy felet kap. Hát, ha velem így beszélne az orvos, akivel dolgozok, valószínűleg ez a kávé nem a csészében lenne, hanem rajta. Tehát nem vagyok titkárnő, nem vagyok házvezetőnő, én nem az orvos alá vagyok rendelve, hanem mellé. Itt egy parancsoló üzemmódban dolgozik a főorvos úr, és ő tulajdonképpen mindig csak számon kér, és mindenkit utasít. Hát, na, ilyen a szomszédok. Tehát egy ilyen társadalomkritika az egész. Ez egy nagyon aranyos orvos, aki azonban ilyen morgolódó álca mögé rejti a meleg szívét, és mindenkivel veszekszik. De ha tényleg pocskondiázik egy asszisztenst, egy orvos, azt én keményen leintem. Tegnap délben felhívott valaki, nevet nem mondhatok, és közölte, hogy a kórházunkat bezárják egy összevonási terv alapján. Nem akartam elhinni, de ma reggel kiderült, hogy igaz. A nyugdíjas korúakat nyugdíjba küldik, és a fiatalabbakat beosztják más intézményekbe. Érvek. Sok az ágy, eltarthatatlanok a kórházak, viszont másút orvos és ápolóhiány van.
Az ilyesmi bizony előfordulhat. Általában humán erőforrás hiányra vezethetőek vissza, hogy egy osztály nem tud működni, mert nem tudja minden éjszakáját kiadni, mert nincs orvos, nincs ápoló, és ilyenkor van az, hogy összevonnak két osztályt, vagy átvezénylik a személyzetet egy másik kórházba. Hát ez egy egészségpolitikai örökzöld, amit egyébként behozott. Az, hogy a magyar ellátórendszer az nem adekvátan van megszerkesztve. Nagyon elaprózódott a magyar egészségügyi ellátórendszer. Nyilván, ha sok kicsi kórház van, akkor mindenhol mindig valami fajta hiány van a rendszerből. Ez nem jó. Úgy működne jól egy kórház, mint Bécsben az Allgemeine Krankenhaus, hogy van egy nagy kórház, ahova bemegy a mentőautó, és a mentőnek nem kell gondolkozni azon, hogy melyik kórházba vigye a beteget, hanem csak beviszi a kórházba, és ott viszont a kórházban már nem kell a legtöbb esetben tovább szállítani a beteget, mert minden elérhető abban a kórházban. Hát ezt akkor lehet elérni, hogyha centralizálják. Így lenne korszerű az egészségügy, de nem meri senki meglépni. Ki vagyunk rúgva? Te is. Én is. Stefanis doktor a neves kardiológus vidékre kerül, és házi orvos lesz. Ezt a doktor úr édesanyjának küldöm. De kérem, nem fogadhatom el. De jó szívvel hoztam. Higgy el nekem, Huba néni, erre igazán semmi szükség. Doktor úr, itt az ilyesmit el kell fogadni. Megsérted az embereket, öcsike. Elveszíted a bizalmukat, ha visszautasítod az ajándékot. Dolgoztam házi orvosként is, és házi orvosi ügyeletekben is. És ugyanezt a jelenetet én kvázi majdnem ugyanígy átéltem. Nekem is az asszisztens szólt, hogy ezt nem szabad csinálni, mert az úgy fogja érezni a beteg, hogy nem kapott megfelelő ellátást. Szeretik az orvost, mint egy barátot, örömet akarnak neki szerezni, és hoznak valamilyen ajándékot. Na most, ha az ember ezt elutasítja, azzal halálra sértheti a beteget. Hát ki kell számolni, hogy mennyibe kerül egy tyúk, mert ugye ez ma már bűncselekmény, hogyha egy bizonyos értékhatár fölött, most nem tudom fejből pontosan, de meg van határozva pontosan, hogy nem egy nagy összeg, amit el lehet fogadni ajándék formájában. Bevezették a paraszolvencia elleni törvényt, és olyan szinten büntetés alá kerültek a szakdolgozók, az orvosok, hogy mint az orvos, mint az asszisztens vagy ápoló nem fogadja el már. Megfigyelésekkel, titkos szolgálati módszerekkel buktatják le mostanában az orvosokat, tehát ilyen próbavásárlások, bekamerázott helyiségek, éveken át követett, és hát megpróbálják beugrasztani az orvosokat ilyen paraszolvenciákkal. Mindenki azt mondja, hogy azért van a paraszolvencia, mert azt egy előnyt élvez vele, úgy gondolja, hogy előnybe kerül a többi beteggel szemben. Az pedig elítélendő, tehát az, hogy valakinek tarifája van, tehát hogy a betegek egymás közt megbeszélik, hogy ennek az orvosnak ennyit kell adni ezért a beavatkozásért, annak annyit, tehát hogy ott kialakulnak ilyen tarifarendszerek, azzal nem értek egyet. Ja, jól esik, ha valamit akarnak adni, mert akkor az azt jelenti, hogy értékelték a munkádat, ugyanakkor meg ez jár neki. Volt olyan egészségügyi dolgozó ismerős fiatal doktornő, aki olyan gatyát csináltatott magának, aki mind bevarta a zsebeket, mert nagyon megunta, hogy az idős nénik próbálták tömködni a hálapénzt. Stefanos doktor vagyok a 25-ös körzetből. ST elevációs miokardiális infarktus. Azonnal kérem a rohamkocsit. Vidéki környezetben lezajlott szívinfarktus esetet látunk, ugye? A betegség lényege, hogy a szívben elzáródnak, vagy elzáródik, vagy elzáródnak erek. Minél tovább áll fenn ez az állapot, annál nagyobb a valószínűsége, hogy a szívizom károsodik. Hát akár ugye ritmuszavarokhoz is vezethet, meg hát halálhoz. Mi a baj? Infarktus. Jó, vigyék be, megvizsgálom. Nincs mit vizsgálni. ST elevációs miokardiális infarktus, koszorúér elzáródás. Az invazív centrumba kell tovább küldeni. Kérjen azonnali felvételt. Uram, itt én vagyok az ügyeletes orvos, megvizsgálom és eldöntöm, mit kell. Szégyenszemre velem is előfordult már, hogy a sürgősségi osztálynak a fiatal kollégája nagyon nagy mellénnyel kioktatott, és éreztem a hangjából a lenézést. Azt hiszi, hogy én ehhez a dologhoz nem értek. Tőlem is kérdezték már meg, hogy miért ide hoztad, és mondtam, hogy hát a szamos cukrászda már zárva volt, szóval oda nem tudtam sajnos bevinni a beteget. Nézze, az EKG-ja. Ez egy hordoztató semmi. Megcsináljuk az EKG-t rendesen. Na, vigyék be. Ember, már egy órája utaztatjuk. Ha tovább húzza az időt, akkor rögtön itt helyben kezdhetjük a fibrinolízist. Azt én döntöm el, mit kezdünk.
Hívják a kardiológiáról a Horváth Zoltán. Én vagyok a kardiológus, már megvizsgáltam! Egész nyugodtan rápillanthatott volna, és abból láthatta volna, hogy ténylegesen ez van, ez a helyzet, ez egy nagyon jellegzetes EKG eltérés. A szívinfarktus egy viszonylag gyakran előforduló elváltozás, tehát erre a házi orvosok fel vannak készülve, arról nem is beszélve, hogy ezt elnézni, az egyik legnagyobb műhiba. Most Stefanis doktor a mi hősünk, és igaza is van. Én, hogyha egy média szakember lennék, és egészségügyről filmeket csinálnék, akkor biztos vagyok benne, hogy belecsempésznék egy kis egészségnevelést. Valahogy azt, hogy árnyaltabban legyenek ábrázolva ezek a dolgok, szerintem az hasznos lenne. És én nagyon szívesen látnám egy sürgősséginek a valós működését, hogy lássák azt, hogy igenis a kollégák mennyi mindenről lemondanak, és mennyi mindent megtesznek. Filmekben fel van gyorsítva az összes folyamat, és az, hogyha valaki izgul jogosan, mert valaki bajban van, és azt látja, hogy szinte már komótosan, de hogy igazából nyugodtan végzik a dolgot az ellátók, az nem feltétlenül jelent rosszat. Borzasztó alacsony az emberek egészségügyi kultúrája. Szóval egy csomó olyan hiányosság van, amit kihasználva ezeket a nézett filmeket lehetne pótolni. Tehát egy kis prevenciót becsempészni, hogy mit tegyünk azért, hogy sokáig éljünk.